Sziasztok, ez itt a rendszere stream, és én Bence vagyok. Gondolkoztam azon, hogy milyen formában kapjátok meg tőlünk ezt a tartalmat, méghozzá azért is, mert a Twitch-en ugyan elsőre felvettük, a megjelenés követő pár órában már reactionként ezt a dolgot, de a következő napokban pedig jöttek hozzá ilyen plusz információk, és azon merengtem, hogy legyen belőle valamilyen vágott összefoglaló anyag, vagy tegyük ki a reakciót, viszont az a helyzet, hogy nagyon sok olyan feltételezésé van a témában, ami szerintem csak így utal valamilyen irányba, és konkrétumokat nem fogalmaz meg, és azok a tartalomkészítők, akik pedig lehetőségük volt a Blizzardnál kipróbálni ezt első kézből, azok jó pár témáról nem nyilatkozhatnak a játékkal kapcsolatban, mert ugyan kipróbálhatták, de azért a titoktartási nyilatkozatok gondolom ott is azért elég vastagon fogtak, mert a Blizzard nem akarja még teljesen megmutatni így a nagy közönségnek, ezért az elmúlt időszakban én végigböngésztem azokat, akik ténylegesen erről kipróbálták, és ténylegesen erről csináltak tartalmat, és nagyrészt ugyanazokat a dolgokat mondják el, és amikor meg arról beszélnek, hogy mit szeretnének, meg stb. Meg ilyen utalgatások vannak, meg amiket a Redditen lehet még olvasni pluszban, én úgy gondoltam, hogy azok ilyen egy kicsit ilyen vágyálmok, vagy légből kapott dolgok, vagy ilyen ráutalásos dolgok, amik meg nem annyira egyértelműek, hogy milyen irányba vezetnek, úgyhogy úgy gondoltam, hogy inkább akkor tegyük ki a reakciót, nem mondjunk olyat, ami esetleg nem igaz, és majd amikor a Blizzard kiadja belőle a hivatalos minden információt, akkor majd úgyis bemutatjuk nektek ezeket, úgyhogy jó szórakozást is a reakcióhoz. Annyi, hogy tettünk alá AI-osított magyar feliratot, úgyhogy esetleg akinek az angol problémát okoz, remélem az valamilyen szinten segít. Jó szórakozást! Ebben a videóban Preachnek fogunk az új housing update-jével kapcsolatos új információira reagálni, és az előző reaction videóhoz megfelelően itt is bekapcsoltam ezt az AI fordítást, és remélem, hogy jó lesz. Közben ezt élőben a Twitch-en vesszük fel, úgyhogy lehet, hogy esetlegesen oda is fogok reagálni az ottani kommentekre, és megbeszélünk egy-két témát, vágjunk is bele. Clear at my event with Blizzard this weekend. Housing is here to stay. They have been working on this for a really long time, and it is way, way better than you think it's gonna be. Let's get into this. I'm going to quick fire a ton of stuff at you because I got to see a hell of a lot, but I want to preface this very quickly, so indulge me for 1 minute. This thing that I went to with Blizzard is not the usual thing we get to do. This was not a marketing thing. We weren't allowed to record. We did do some interviews, but a lot of it can't be used because the devs were very open about where the future and stuff is going, and we can't share that information, so we will have our interview on our other channel as much as we could possibly show you. This whole purpose was that PAX was going on in Boston. They were having the WoW 30th anniversary event, and they just asked, can some of you hang out for an extra day in order to come and check this? You just happen to be in town, so please come and check out this thing. That was the whole purpose of it. It was off. Az milyen jó lehet egyébként ezeket a Blizzardos dolgokat így hands-on elsőként kipróbálni. Néha egyébként ezt hiányolom, hogy amikor kijön egy ilyen patch, vagy valami, akkor már annyi mindent tudunk egyébként én is, amikor attól függetlenül, hogy PTR-en, meg bétában, meg ezekben kipróbáljuk, már előre annyi minden datamányolva van, és ki van szedve. Egyszerűen is kipróbálnám így, hogy így, na most először megnézzük ezt a dolgot. The books in terms of like being a big media event. It was nothing to do with that, and it was dedicated to genuine proper feedback. In fact, only a couple of the people who went to this thing are pure dedicated WoW players. What they did do though was invite a bunch of people who have dealt with housing in other games. They had some very Final Fantasy 14 focused people. Oké, nem tudjátok, akkor ő egy ilyen Bobot is játszott, de Final Fantasy mainstreamer volt, aztán most nem tudom, gacha gémekkel játszik, vagy ilyesmi. A housingot nézzük, az a legfrissebb új ropogós infókat. Everybody was there for a specific reason. If you don't know, because you only followed me for WoW stuff, I have held the largest Final Fantasy 14 housing events in the game over the last couple of years. So that's why I was there, to talk about the kind of events and things we can do. Everybody else had their own purpose. And we sat down and we talked with individual devs, the whole team who's working out of their Boston office, who's been working on housing. We had like a UI dedicated person there who wanted negative feedback. They were very open of like, we get the praise.
We want to hear where the problems are, where we can improve it, what things you've dealt with in other games, all that kind of thing. This is the focus. Egyébként ez jó, hogy a problémákról is akartak hallani. Én az Ashes of Creation devektől, vagy devek felől hallottam azt, hogy aki így kritikus gondolatokat fogalmaz meg, azt többet nem nagyon hívják meg. Úgyhogy a múltban a Blizzard is csinált ilyet amúgy, tehát volt olyan content creator, köztük Preach is egyébként, akinek évekig nem adtak interjút, mert megfogalmazott egy-két kritikus gondolatot a YouTube videóiban, de most ez tök jó, hogy a Blizzard is felé nyit egy kicsit. WoW is going very classic here in terms of Blizzard. They have looked at everything, and they're not shy about it either. They have looked at Valheim, Stardew Valley, they've looked at Final Fantasy XIV, they've looked at WildStar, they've looked at Path of X. A Valheimbe olyan dolgokat lehet megépíteni, hogyha ennek csak a töredékét beleteszik a WoW-ba, vagy ennek a lehetőségek töredékét, az már kurva jó lenne, de hát meglátjuk. Exile. They looked at all these games, and they found what they like about it, and then they've made it better. I'm just going to say it. They have. They've made it better. Ez azért jó. Reméljük így lesz. And that's where Blizzard got its name from. They looked at what other games were doing. They like it. It's good. How do we take all that and then we make our own version, which is superior? And ezt tényleg ezt csinálják. Ezt már évek óta mondogatom nektek is, hogy tényleg azt csinálják mindig, hogy vesznek egy ilyen indie játékot, vagy egy más játékot, ami nem annyira populáris, és ez a Blizzardosítva belekerül a WoW-ba, a Hearthstone-ba, a Diablo-ba, valamibe, a franchise-ukba, és ez az, amit egyébként egy időben megpróbáltak elhagyni, és megpróbálták a saját, nem is tudom, ötleteiket belefűzni, meg ilyenek, és nem mindig sikerült jól, és ezkor nem értettem én se, hogy ott van a másik játékban, mindenki imádja, és könyörgöm, emeld már át a WoW-ba, meg a többibe. Úgyhogy most én kicsit örülök neki. Mások azt mondják, hogy kopizzák ugye ezeket a játékokat, de baszki, mindenki kopizik mindenki. Tehát, hogyha ráteszik a saját csavarjukat, akkor csak kerüljön be, csak szerintem a játékban. That is exactly what they've done. It's very classic 2004 to 2010 Blizzard, where they were so far ahead, they were just making their own stuff, and it didn't quite work out in some cases. So with that said, I'm just going to quick fire through some stuff for you to get your answers out there, all right? Okay, I'm doing this in a nice numbered list for you guys. Number one, these houses are like the TARDIS. For non-Doctor Who fans, that means that the outside of the house, which is something you can decorate, does not equate to what is inside of the house. If you want a one-room entryway with a sprawling vast church on the second floor, and then you want your third floor to turn into a 5-story tower jumping puzzle, you can do that. You can do whatever the hell you want with the Aha, tehát akkor geometriailag nem vagyunk úgy behatárolva. Tehát attól, hogy belül valaminek ilyen hatalmas belső terei vannak, és esetleg ilyen többszintes valamit csinálunk, attól még külsőleg ez nem biztos, hogy ugyanúgy fog kinézni, vagy nem biztos, hogy ugyanazt fogja tükrözni. Erről mit gondolunk? Ez lehet jó is, meg rossz is. Tehát, hogyha például mondjuk valaki nagyon szereti, tudjátok, van ez a tipikus Elvin Forestes, ami ott van a Goldshire-be, háza kialakítása, meg ilyesmi, és valami hasonló otthont akar magának építeni, akkor az megépíteti bármilyen vadul a belső részt, anélkül, hogy szétbarmolná a külsőt, és a külső pedig lehet ez az Elvin Forestes fantasy vibe, amit megcsinálhat. Viszont ilyen, nem tudom, hogy a külső, remélem beszél a külső editelésről. Shape the rooms, it doesn't matter. You want to build a giant room? Go ahead and do that. They come in like these preset things, and you can just attach them to the side. Just have a button say, add another room. What do you want this to be? Do you want this to be a clock tower? Do you want it to be a double high, massive empty box? Do you want it to be a giant wide open octagon space? Go ahead, just clap it on. It doesn't matter what's beneath it in any way so far. The limitation is really, are the rooms accessible? You can't just make a floating room off in the middle of nowhere that no one can get to. That you can't do. But do you want to make a giant mega jumping puzzle? Sure. Do you want to make a giant maze? Sure. Do you want to make hidden rooms? Ilyenkor azon gondolkozom egyébként, hogy ezek a polcokon lévő dolgokat, azokat mi fogjuk oda tenni, vagy ezek ilyen sémák lesznek. Például a könyves polc, az biztos, hogy ilyen séma lesz. De itt az előzőleg, amit bemutatott, például ezt én fogom oda tenni, ezt a kincses ládát, vagy ez így egybe lesz egy ilyen szekrény.
Ezt gondolom én tehetem így össze, tehát zsámolyt a zsámolyra. Ugye ebből már láttuk, hogy így egymásra lehet mozgatni dolgokat. Kíváncsi leszek, meglátjuk. Sure. Do you want to make a giant maze? Sure. Do you want to make hidden rooms with secret doorways and... What? Azt mondta, hogy akár egyébként egy ilyen hatalmas labirintust is lehet benne építeni a házadon belül. Halló? Ez érdekesen hangzik. passages? Yep, you could totally do that. The whole focus is freedom. Number 2, do you want random blocks and things just floating in midair? Do you want a 200% scaled candlestick that shoots through the ceiling and looks like it's stabbing you in the face? Yep, go ahead and do that. Well, we were talking to Jay Huang, who's been the art and prop guy for Blizzard for like over 15 years. He was literally doing demonstrations for us, and he was like, I designed that table in like Mists of Pandaria. Igen, tehát ezzel arra céloz, hogy nem lesz olyan snappelés, mint ami más játékban van. Hogy nincs az, hogy, hogy az ágynak egy olyan konkrét mérete van, és ahhoz, hogy te azt oda beted, tudjátok, más ilyen housing építésnél, akkor oda be kell snappeltetni, vagy nem tudod azokat így egymás mellé tenni, hanem akár a levegőbe is megállíthatsz ilyen teljesen ugye ilyen valóságot megtagadóan dolgokat a levegőbe így be oda tehetsz. He was saying that they did a ton of research. In particular, Valheim came up again, and they have a gravity system, and it became very apparent. It's like, why are we bothering with gravity? Let's just not do that. It's not fun. Players always find ways and means of trying to glitch things to get them in the right place, so let's just do away with that and have them put things wherever they want. If the player just wants... Egyébként ez tök jó lenne. Én mondjuk szívesen csinálnék egy olyat, hogy ilyen... lebegő gyertyák, hogyha lehet, tudjátok, van az egy gyertya, tudjátok, egy hosszú siba gyertya, ami meg van gyújtva. Hogyha abból lehet itt többet egymás mellé, akkor mondjuk a lebegő alakzatot így a házba valahol, tudjátok, ahogy az úgy áll, vagy valami ilyen kis szobor jellegűen, csak ebből a flótoló gyertyákból, azokat, hogyha meg lehetne csinálni, ez tök jó lenne. Random stuff, because they're creating a magical Karazhan themed place. Let them do it. It's fine. It doesn't matter whatsoever. Just let them go and do it. If you want to just... the limitation on this, you want to push things through a wall? Go ahead. It's not a problem. Do you want to bury this? Do you want this to just be enormous and an inconvenience for you? Yeah, go ahead and do that. You can literally just put stuff in free-floating space wherever the hell you feel like it. Meg a paladin... most eszembe jutott egy team. Hogyha mondjuk tudnék ilyen oltár, tudjátok, ilyen kápolna jelleget csinálni, egy kicsit megwarhammerösíteni, tudjátok, hogy keverni a humán belső tárgyakat, tudod, ilyen gyertya, meg ilyesmi, meg az orkos, tudod, ilyen koponyás izéket, és ilyen kicsit ilyen warhammerösíteni az egészet. Number 3, creativity is everything, okay? All the new items that are coming into WoW are designed with housing in mind, especially the dyeable ones, okay? Because if you haven't seen already, you can dye and change the color of some of the items. Not all, it's the new ones. And that is going to be the focus going forward, which we had confirmed with new assets coming into WoW. So they've got... Aha, ez nagyon fontos. Tehát az új dolgokat, amiket eddig betettek, az újdonságokat, azokat át tudod színezni, és ugye jönnek be még ilyen új cuccok, tárgyak, stb. Okay. Two problems they're dealing with. One, a lot of the old items literally don't have like a bottom or a side on some of them because they were never going to be seen by the player, so why would you bother putting a bottom into it, right? So some... Igen. Tehát ez arról beszél, hogy ilyen síkokból csinálták meg. Tehát, hogyha azt akarom mondani, tudjátok, hogy itt volt egy polc, akkor itt van a polc, így, itt képzeljétek el, hogy fölülről néztek rá, és itt a vázának csak egy ilyen alakja volt, látjátok, egy ilyen félkör, és akkor ennek volt valami textúrája, és akkor ez egy váza így. Nem volt meg a hátsó része, mert ugye a játékos nem látja azt soha. Tehát értem, miről beszél. Tehát az olyan tárgyakat, azokat azért nem tudják ugye úgy berakni, mert akkor nem tudod őket forgatni. Tankards and carpets and things like that just don't have an underneath. They were never going to be seen. So they are... Ja, a tapéták, stb. Ugye Karazhanban is, amik a falon vannak, gondolom azoknak sincsen semmi blank image a hátuljuk.
retroactively going back and adding stuff to ez that over sok time. meló ám. And they pointed out that we get... A határteszem, hogy fokozatosan jönnek bele. Ezt gondoltam is, hogyha valami ilyesmit beletesznek, akkor az új dolgokra kell koncentrálni, és a régiek meg majd szakaszosan. Basically a push every other day of brand new items that are being added to the library that have been fixed by the art team. New items, though, are all being designed with this in mind. That means that there's a new layer every time there's a big patch coming for World of Warcraft forevermore. This isn't going away. That means that if the next patch, based on the cutscene, and I'm not spoiling anything here, the cutscene is ethereal themed, you're going to get not only a new zone, awesome, new raid, awesome, but you're also going to get a bunch of new housing stuff because the assets for the new zone or whatever, if you think about how dense the Undermine is. Tehát, hogyha innentől kezdve bármilyen új témájú dolog jön be, tehát, hogyha mondjuk bejön megint egy trollos raid, vagy valami, vagy egy trollos insta, akkor valószínűleg ez magával hoz ugyanolyan dolgokat, amiket bele tudtok tenni a házakba. Are going to be joining the housing system as well, right? So you're going to get that new layer forevermore, as long as, you know, if this works, which it should, there's just going to add, oh, cool, we're getting a new Murloc-themed or troll-themed place. That also means we're getting a whole bunch of new housing things to come along with it, right? So that then means the next issue. Number 4. How many items can you have? For those of you who've definitely played Final Fantasy XIV, you will have probably come up against the item cap in a house very regularly. You can have a very limited amount of items, which means if you make a very dense room that's full of micro details and really tiny little things to give it that really nice depth and wonderful flavor you want to go for, the likelihood is you'll hit the item cap and you'll have to block off the rest of the house because that will have to be empty. You literally cannot put more items into the house. That is not going to be a thing from what we can see in World of Warcraft at all. The item cap we got in the build we played with, which is not like the release candidate or anything, was 10,000 items. Az, hogy a Final Fantasy 14 apartman 100 item, kisház 200, 300 médiumrás, 10,000 tárgy. Az kurva sok amúgy. Akkor bőven tele lesz szórni egy sok kis szeméttel. Ez jó, ez tetszik, hogy ez ott kepje. Csak hogy a szerverek szenved, jó, azt majd megoldják akkor, jó. The most dense buildings and rooms and houses they have created into... Ez új modell? Ez a ház. Mert ez nem a szokásos humán ház, és ez nem is a kápolna, és hiába néz ki úgy, mint a standard kápolna, ami bemész, itt balra van egy itt a bejárat, és akkor utána onnan tovább mész, tehát van egy ilyen humán layout. Egy ilyen átlagos humán layout, ami úgy néz ki, hogy bemész, itt a szoba, itt van egy ilyen nagyobb helység, amiből szintén van itt egy ilyen hosszúkás, tudjátok, és itt volt mindig egy ilyen kis pódium, és itt meg itt voltak ilyen sorok. De ez nem az, mert ez nem olyan hosszú. Akkor viszont kapunk, akkor nem csak, ennek örülök, hogyha nem csak a felhasznált asszetteket teszik bele, hanem külsőre is figyelnek. Internally, which involves, if all the marketing you've seen for housing is one house that Jay built. It's one house. All the shots you've seen of different themes, restaurants, all that kind of stuff is just one house. They have not gone past 2,000 items. You can be immense. Az igen. Hát igen, mert azért azt mondja, hogy nem mentek túl a 2000-es tételen, mert gondolom, igen, ez is még egy. A polcot is telerakod, az asztalt is telerakod egy-két dologgal. Hát ja. Absolutely immense. This should not really be a thing. Now, ez tetszik egyébként, ez a lépcsőzetes dolog. Aha, és itt is látjátok, itt is hasonló, amit mondtam, itt a lebegőgyertyák. Itt vannak ilyen lebegő könyvek is. Having said that, there is a caveat to it. Everything we were able to build in our build meant that one item took up one slot of the 10,000, right? That's not probably going to be the case in the live version because not everything is made equal. If you want to put a 200-foot rotating giant windmill in your building, which you can do right now, we did that, that will maybe take 5 slots, right? Where
Aha. Tehát arról beszél, hogy nem biztos, hogy mindig minden egy szlotnyi helyet fog érni. Hát gondolom azért ne tudjad lekresseltetni az egészet, tehát ugye, igen, amit ő is mond, hogy ne tudjál 10 000 szélmalmot belevágni valahová, mert akkor valószínűleg kidécézne a játék, hogy bekresselne, vagy valami, hogyha egy olyan helyre bemennél, tehát lehet, hogy valami több szlotot fog. Hát jó, de így viszont azért már jóval kevesebb lehet az a... Mindegy, majd meglátjuk, hogy ezt hogy csinálják. There's an undermined goblin pointing arrow that you attach to a wall will be one. So they will vary that a little bit, but generally speaking, items will not be a limitation in doing this. Number 5, how hard is it to use? It is stupidly easy to use. Like, to the point where the easy mode we didn't use because we defaulted to the advanced mode more than anything because we were rubbish with using the easy mode, which they came around and were like, everything you're trying to do right now in advanced mode, you could do very easily in the easy mode because you have snap mode where it will just like clip to things, and if you say put segments of a floor... Aha, tehát hogy szeretnéd, akkor értem. Tehát ebből is van egyébként akkor ilyen könnyű kezelőfelület, meg ilyen ez az advanced, egy kicsit, amikor nagyobb ráhatásod van a dolgokra, és itt is, hogyha szeretnék, akkor tudod snappeltetni ezeket a dolgokat. Together to make a fountain area, it will go, oh, you're making a circle. We'll just clip it together, or you can detach it, or whatever. Értem, ez erre viszont jó. Tehát azt mondja, hogy ugye kör alakban csinálsz valamit, vagy valamilyen alakzatot próbálsz megformálni, akkor a snappelés az elég jó, mert felismerheti, hogy azt az alakzat így kör, és akkor oda snappeli neked. You can move the whole thing if you put several things together. You then have freeform mode, so you can just rotate it using the mouse wheel or whatever. You can do whatever you want to do. And then you have the advanced mode where you can change the shape, size of it, and individual rotations and spin it and do all kinds of things. You can actually do that with the easy mode. It's just that we were rubbish with that. And we just defaulted to the advanced mode, which was still really easy to use. That is totally fine. It's very, very simple to use. They've done a great job here. I was actually really surprised. There are some limitations based on the feedback we gave, which is going to be added to the game. Like, I want to make sure you understand that everything I'm talking to you about now has been directly fed back to them, and they're fully aware of it. So, such things as a quick bar. If you're building, like Draknos built this very intense maze to get lost in, you're probably going to be using one piece of wall many, many times. So, a hotbar to put that on, so I could just click that hotbar and keep going, because you can keep... És akkor gondolom, ilyen nem volt benne. Igen, tehát hogyha ez egyébként ez nem rossz dolog, hogyha ilyet beletesznek, mert hogy én is, hogyha valami lebegő dolgot szeretnék, mondjuk térjünk vissza arra a gyertyás példára, akkor nem akarom minden alkalommal megnyitni a tárgyat, majd kikeresni, majd lepörgetni a gyertyára, majd kiválasztani azt a gyertyát, majd kiválasztani azt a típust, és utána kirakni. Mert akkor ez rohadt sok időbe telne, szevaszi. Igen. Everything that you're doing here, which is great. És be is tudnád kibindolni. I rebound all my keys to housing very quickly, and it worked out super well. Is you probably want that on a hotbar and a favorites list. That's all coming into the game. Igen. Ez teljesen úgy kéne egyébként, hogy ha megnyomsz egy konkrét gombot, csak egy keybindot, akkor az egész ugye erre a housingos izére beaktivizálódik. Tehát, hogy te most edit módban vagy, és itt most az 1-es, 2-es, 3-ason ne a Blood Thirst meg a Rampage legyen kint, hanem akkor konkrétan amiket te oda kihúzgálsz az editből. Úgy, mint egy ilyen survival game-nél, vagy valami. Missing right now that they're working on is a history mode. I'll talk more about that later in the limitations. But generally speaking... A history, azt gondolom úgy, hogy arról beszél, hogy tudja, Photoshopban van így, hogyha megcsinálsz egy ilyen képet, vagy egy ilyen dolgokat megcsinálsz, és nem tetszik valami, akkor ugye nem kell egyesével visszamenni, hanem a history visszakattintasz odáig, ahol ez a dolog még nem létezett, és visszaállsz arra az állapodra, vagy egy bármilyen állatot választott ottani állapodra. Cloning is more difficult, so if you make... Let's say you make a very custom thing. So one example, I made this view through a window, which is a very common thing to do in housing, where I took a piece of wall, I then like scaled it to a certain way to get a piece of the wall, and then I buried that wall into the floor so that I could create this window. Egyébként ezt láttátok, ezt most a Final Fantasy-ból hozta, de amúgy egyébként az, hogy egy ilyen úgy nézzen ki, mint hogyha a háttérben látjátok, egy ilyen vízesés lenne, és amúgy egy kertre néz ez az ablak,
Az meg egyébként ezért mondtam azt, hogy a Final Fantasy-ban olyan dolgokat oldottak meg már a játékosok, mert ezt így nem a fejlesztők rágják a játékosok szájába, hanem így ott is vannak olyanok, akik ilyen kb. Amikor mi valami mennyire jók vagyunk a Mythic Plus-ba, ők az építésbe ugyanilyen durván jók, hogy itt az ablak ráteszi, oda teszi a falat, oda teszi, ez micsoda? Ez egy ilyen, ez olyan, mint egy árbóc, vagy valami függönykart. And like scaled it to a certain way to get a piece of the wall, and then I buried that wall into the floor, so that I could create this window outlet that was the right size. És gondoljátok meg, hogy ezt a WoW-os Editionben ugyanígy meg lehet majd most így csinálni. My character, all that kind of stuff took very specific measurements. I can't then clone that piece to say I want the window to be twice as wide. So I want to clone that and do it again. Az mondjuk, az nagyon big lenne. Ha megalkotok egy ilyet, és mondjuk szeretnék belőle még kettőt, ugye, mondjuk tenni az ablakba, vagy valami, akkor ne kelljen még egyszer így megépítenem abba az izébe, hanem csak így egybe tudjam megfogni, mint egy ilyen csoportot. Bazd meg, ilyenek is lennének benne, akkor ezek nagyon durvák lennének. That's a limitation they're working on. Aha, ez még nincs benne, ilyenen dolgoznak. De hogyha ilyet megcsinálnak, az milyen broken shit? Az nagyon jó. Ez nagyon, már túlszárnyalták egyébként azt, amire alapból gondoltam, hogy amit csinálni fognak. And a history mode to go back through various changes that you made. They want to check if that is a technical issue that they're trying to resolve for that. But at the same time, it's not a mega inconvenience because all the information is given to you very easily. All the degrees are listed numerically, so you can just easily copy them, as well as the scaling numbers. So it's a minor inconvenience, nice to have for those kinds of things that you want to have. Number 6 then, performance. You're probably worried about performance, right? Fine. Yeah. Like, actually really, really fine. You've got to think about it. This is actually not going... It's no different than a building in WoW without the rest of the outside world loaded either. There's a lot... És azon gondolkoztam, hogy valószínűleg, hogyha bemész a házba, akkor az instanszót. Gondolom én. Vagy hogyha a telekre, vagy valamilyen szinten le kell instanszolniuk ezt a dolgot. Én nekem ez a neighboring, tudjátok, ez a szomszédságrendszer. Kíváncsi leszek, hogy arról beszélni fog-e. A lot of things in there. I will say, I'm not going to mention any names. Some people did try to crash it by filling the 10,000 slots and didn't manage it. They've tried. They tried to lag it by making the most ridiculous things you could possibly imagine. Let's put it this way. If your game runs okay in the open world, you're going to be absolutely fine. And if you want to try, I have no doubt somebody will be able to lag this game out. Of course they will. Or create some sort of glitchy issue within this. But it's going to be an uphill battle that you're going to be trying to force to happen, right? That's going to be the thing that's going to happen there. Okay, those are the general things outside of what you've seen in announcements. Obviously, I'm looking at this with you have some preface knowledge. So at the beginning of my day, within the first hour when the devs were hanging out with us, I was like, "You've opened this." The word of the thing I said was, "This is Pandora's box," and that then became like the word of the day. It's Pandora's box. There's already way more creativity and freedom than I expected from the first version of housing. And the problem you have now, which I think we all ran into, is you start having really grand ideas about things that you want that aren't there yet. Like ridiculous things. Because you have this whole massive template in front of you and you want to fulfill more insanity. You just want more and more things to do with it. Like, I want mega spotlights to create crazy shadows and things. And they're like, yep, that's coming. We're totally working on that. And now I want, like, tailored music. Can I get music to, like, be in this zone of the room? And then the music shifts here so I can almost tell a story because I can predict this, like, horror themed place where I want somebody to see something in a corridor and then the music shifts. And they're like, yep, we're working on that. All those kind of things. But igen, zenét is azon is dolgoznak, hogy a zenét tudjad változtatni egyes helyén a háznak. Az mondjuk kemény. Én már azon is meglepődtem, hogy engedik változtatni a zenét. Én azt hittem, hogy majd az is valami témához lesz kötve, egy pár ott lesz, és akkor az egészben az fog szólni. That's their issue they're going to run into, so I'm going to move into limitations and things now. Again, to reiterate, everything I'm about to tell you, we have already fed back to the devs, and they're aware of it, and they're looking at it, and be under no illusion. Everything I'm talking about right now is one of, like, infinite avenues that Blizzard now has to explore over the next 10 years. So, number 1, import-export, all right?
Na? Let's face facts. Most of us, especially me, are not creative geniuses when it comes to housing. And actually just creating... Azt a trollt, az editor. I don't have the patience to do the minute detail. But there are those people out there, and this opens a whole new avenue for super users and truly amazing creative people to build wonderful, wonderful things. Now, here's the issue you run into, and this occurs if you're not aware of or you've not played a game with housing before. This is actually a genuine thing. Is you're opening the possibility of account sharing because you want those people to come and do your house. Hell, we do this not with account sharing. Is we commission people, and they build things in properties they have access to for. Jó, egyébként ez tényleg így lenne, hogyha nem tudnád beimportolni, akkor biztos lenne olyan, hogy hallod, építsd már meg nekem, vagy valami ilyenek, biztos. Tudnék konkrétan ilyen embereket, akiknek erre szükségük lenne. Or for our parties and themed parties that we want to do, we have commissioned artists who go out and create these properties for us, and they're phenomenal, right? These builders are absolutely phenomenal. Similar to what we have already in WoW with loadouts and talents and things, import-export is a massive deal for me. One, you want to curb any possibility of account sharing whatsoever, or you want to be able to give moderation rights to another player to say, like, you are the service. S-Fand actually had a really good point here. It's like, when in Classic, somebody gets the recipe of, say, Lionheart Helm, that's the Lionheart Helm guy, and you want to speak to that guy and get them involved. That is going to happen with housing with these very creative people and gives a whole new lease on life for the game. Is you want them to either be able to come in and work on your property, right? Or you want creators, new, fresh YouTubers and streamers and things who build these. Jobb, mi lenne a jobb? Az szerintetek az lenne a jobb, hogyha lenne egy ilyen képesség, amit hogyha bemész, akkor rá tudsz ruházni, vagy engedélyezni tudsz egy illetőnek, aki másik accountban van, hogy editelhesse a te házad, és akkor mondjuk akár ilyen szolgáltatássá is lehet tenni ezt a WoW-ba. Tudjátok, hogy valaki ilyen kurva jó editor berendezi a házadat valami alapján a meglévő cuccaidból, valamelyik oldért, vagy megcsinálja csak azért, mert nem tudom, haver vagy bármi ilyesmi. Vagy ez a ne baszakodjunk, ne vonjunk bele másik embert, és csak konkrétan engedjétek, hogy egy ilyen koordináta stringet item level ID-kkal együtt Ctrl-C, Ctrl-V, import, export és csá. Mind a kettőnek megvan a lehetőség. Az egyikkel ugye kicsit ezt az MMO élményt turbózod jobban, a másiknál viszont nem vagy annyira ráutalva a játékosokra aktívan. Én megmondom őszintén, hogyha nekem választanom kéne, én inkább az import-exportot preferálnám. És nem azért, mert most a másik játékossal kell ott valamit johnnizni, hanem én tudom magamról, hogy én amilyen gyorsan, gyakran váltom a transmogjaimat, hogyha látnék valamit, ami mondjuk jobban tetszik, vagy valami, akkor tök jó lenne, hogyha be tudnám importálni. Sőt, az is tök jó lenne, hogyha nem egy teljes házat, hanem csak adott megoldásokat. Hogyha például nagyon jól néz ki valami, nem tudom, valami egy ilyen kivégző balta-szerű valami, értitek? Tehát ott egy tönk, ott van egy orktest, ott van egy beleszúrt kard, tudjátok, ott egy allizászló, vagy tök mindegy hordás, amelyiket akarjátok, értitek? És akkor az ott megvan, és ezt mondjuk le akarod tenni a házad elé így a kertbe, akkor csak azt az egy részt, hogyha lenne egy honlap, ugyanúgy, mint ahogy most van a víkauráknak, meg az addonoknak, meg a valami. A Path of Exile-ban amúgy van ilyen, hogy be tudtok importálni, meg exportálni, importálni teljes ugye házakat, de ilyen kisebb megoldások is vannak. Úgyhogy szerintem ez lenne a jobb út. Magnificent things, and are then able to upload. Viszont a másik oldalról, meg az építésnél lehetne rá akár egy szakmát is felépíteni. Hogyha valaki mondjuk ilyen speciálisan tudná megművelni bizonyos dolgokat, és akkor az meg az MMO élményt lehetne fokozni vele. It and share it so that you're curbing that, and also people can have wonderful, glorious houses that they just not are creatively inclined or have the patience or time to invest in and to share in what those guys create. So that would be a huge plus. If you've ever played Path of Exile, you'll know this is a huge thing. People create these... Tudom, én is számtalan ilyen poés hideoutot töltöttem le még a régi időkben, és importálgattam be folyamatosan.
wonderful. Az is, ami Andrásnak is volt, az is ilyen, nagyon jól kinézőket találtam. Full and also, you know, outlandish housing arts to do things with. 2, longevity. This is a big concern of mine. Dead neighborhoods are a very real thing, especially in FF14. Everybody wants a house. Everybody can get a house. And wow, it's far easier than ever to get a house. Everybody has access to one. And then the internals of the house are completely untouched. They have the house, they have their plots, and then they don't do anything with it. An enormous percentage of houses are just bare empty inside. Now, this is where the neighborhoods are going to come in, because you'll know how it feels, right? You will be very excited week 1 to come into it, and then you're like, okay, I'm gonna leave it alone now, right? You don't want that to happen. So neighborhoods are something they weren't able to publicly, I'm dancing around it here, tell us much about. It's what I'll say. Tehát nem beszélhet róla. Tehát biztos, hogy kaptak olyan információkat, pedig egyébként ez nagyon jó lenne, hogyha erről kaptunk volna, mert hogyha emlékeztek, akkor volt egy ilyen kép erről az egészről, hogy ez hogy nézett ki, ez a neighborhood system, és az volt nekem a legfőbb bajom az egésszel, hogy fogják megnézni azokat, vagy hogy fogják eldönteni azt, hogy ki melyik oldalon lakik. Mert mindjárt megnézem, hogy ezt valahol megtalálom-e ezt a képet. Itt vagyunk. Tehát az, hogyha itt vannak ezek a kis telkek, amiket képzeljétek el, hogy mindegyike egy-egy playeré, akkor melyik az a player, aki nem szívesebben költözne mondjuk egy olyan területre, ahol jó kilátás van, és így tök szépen rálátsz a többi játékosnak a házára, így a felső részre, vagy itt van melletted egy ilyen konkrét vízesés, vagy akár a tengerpart, vagy valami, és melyik költözne le oda a dzsuvába, ahol ott vagy. Én most azt mondod innen, hogy igen, én szeretem a tárkosokat, dolgokat, meg a kurva nagy edgy srác vagyok, de baszki, itt igazából semmit nem látsz. Tehát ezt a sziklát látod alulról, és ki az, aki szívesen lakna ott? De na mindegy, tehát én nekem ez a egyetlen aggályom, ez a neighborhood systemmel, hogy ott valakinek kicsit szívnia is kell. Because they're not ready to give detail on that. However, we were with the neighborhood lead, Toby, who was, I'll say this, for the public viewing, nudge us in the direction that they're going with this. So they were very clear. We do not want housing to be something that's like bolted onto the game, and that's a separate feature of the game. So you have World of Warcraft, and then you have WoW housing. It's kind of got this distinct line between it. And that's where neighborhoods will come in. They're giving you like low 50s, so they weren't specific. It's like 50 to 55, depending, housing slots, which should be more than large enough for... Aha, 55. Hát ennél akkor az jóval több. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 24, 25, 26, 27, 22, 31, amíg azt is beszámol. Jó, hát akkor ennél jóval többnek kell, hogy legyen. Nem tudom. Erre nagyon kíváncsi leszek, hogy ezt hogy fogják megoldani. A good active guild. Obviously, if you're in a crazy cesspool guild with like hundreds and hundreds of just nameless people in there, that's not quite big enough. Have multiple neighborhoods. But for, you know, the vast majority of active interactive guilds, that will be fine. But they're going to be holding events there. Seasonal events and things like that will be happening. Outside construction will be going on. And hopefully the activity to create events will be a big deal in order to incentivize you actually going back there. So this isn't, say, Siren Isle. I go, I get my ring, and I just leave, and I never go back there again unless I want some pets or something like that. Igen, tehát valamit kell csinálniuk, ez az a másik felvetés, amit beszélgettünk, ugye még a legutóbbi alkalommal, hogy a housingban az lehet még a probléma, hogy mit csinálsz ott igazából. Tehát, hogy tartósan, funkcionálisan működjen ez a rendszer, ugye valamit kell csinálni, de hát akkor terveznek ők is bele eventeket, hát gondolom ilyen kozmetik jellegű unlockokat. It's not what they're going for here, because that is a real issue in other games where housing is a separate game. 14 would be an example of that.
And if you're not into it, you just never see it again. I have a house because I got the achievement. You have a house, right? Number 3. So return. Number 3 then would be return visits. Coming back to this, if you go and try and do what you can, they're going to have a progression system, right? So let's say week 1. This is another big concern of mine that I made them aware of, and they're working. Ne nagyon gatekeepeljenek meg. Ne csinálják azt, mint a mostani patchbe. Meg itt ebben az elmúlt most ilyen Warvidens időszakban, tehát de olyan limitációkat ne szabjanak egyébként szerintem. Nagyon remélem, hogy nem fognak szabni, hogy valamit fölöslegesen csinálok, és később majd ugye azt meg kell csinálnom, csak most már eltelt egy hét, tudjátok, is megnőtt a cap annyival, hogy tudjam ténylegesen csinálni is. Make sure this doesn't happen is that they will have some sort of progression system, right? I got to play, as the rest of us did, with basically a fully unlocked housing system. However, if this system comes in and week 1 I am that super hype guy and I've got all these ideas, I go to my house and I obviously, depending on what your past history with the game is, it's going to unlock a bunch of stuff for you immediately. If you've got achievements and things, it'll go, oh, you already did this. So it's just unlocked for you. But you will have limitations. So you want to build this crazy, crazy jumping puzzle that's going to be like 6 stories high. It's going to have a connecting bridge across the middle that connects to something else. And you've got this huge idea. However, you go week 1 and you're kind of limited to floor 2 and maybe like 4 rooms. And you're like, oh, okay. And it's not until you get to like progression track 5 to get more things. But by the time you hit that, you've kind of lost interest. That excitement has dwindled away. And you just can't be bothered, right? It's kind of just fallen into, okay, well, I've unlocked it. I'll go and check that weekend maybe or anything like that. That is a real problem that I don't want them to run into. People should be able to do some pretty amazing things day 1. I think that's a vital part of this. They're aware of it. They're going to do stuff to incentivize you there. I want to be clear on this, though. If you don't want to engage with housing, they were very clear on this, then you don't have to. Right? They want to incentivize you going back and investigating your neighborhoods and going seeing it so it's not unfamiliar, it's not a forgotten part of the game. This is evergreen. This is something that's going to be here forevermore. But if you were like, I hate housing, sure, that's fine. That's your prerogative. Then you won't have to deal with it in any way. So they're not going to... Tehát akkor player power nem lesz benne. Ez fix. Tehát, hogyha nem kell vele foglalkoznod, akkor biztos, hogy nem fognak bele olyat belepakolni, amitől a karaktered erősebb lesz. Vagy ez lehet, hogy jelentheti azt is, hogy semmi olyat, ami akár gold making, vagy ilyesmi oldalról hasznos lehet. Hát, jó. Oké. Tie it to anything. Number 4. Utility. Oh my god. There were a couple of, I'm not mentioning names, but a couple of young creators there who were not there during the Garrison days. I was really lucky in the, I don't know if they're releasing any of the pictures because they took a lot of us during these round. We literally had big bunch of chairs in a circle where we were all shooting back and forth. I was sat next to Paul Cubitt. That name might not mean anything to you, but it should. Paul's been there forever. I interviewed him back when I went to visit the campus. This guy is a creative genius, responsible for a lot of cool things in World of Warcraft. And some of the younger creators who were there were like, what about utility? What can we have, like an auction house? Can we have? And I was like, oh, no. It's happening again. No. I turned to Paul and I went, the sins of the father. And he looked at me and he went, and they it was nice to see the devs were like, look, we're not saying no. And I will give massive shouts here to Zeppler, a big FF14 creator, who was very clear on a good suggestion that the devs were like, that's a really good idea. So the idea of mining and herbing came up because wouldn't it make sense that the neighborhood has like a garden? Yeah, már volt. That can get the herbs and things like that. And I was like, oh no, oh no, oh no. It's happening all... Igen, ez volt a Garrison konkrétan. All over again. But then we had good suggestions like, well, what if there is gardens and things, but the things you're growing there are actually to unlock housing things? Tehát, hogy nem olyan dolgokat termesztenél hozzá, amiből a flaskot csinálod mondjuk a XIV-hez, vagy a raidhez, hanem olyan dolgot, ami a housingba unlockol ki valamit. Nem rossz ötlet amúgy. Mert akkor igazából az hasznos,
és akár még ilyen progression gyorsító is lehetne a housing tekintetében. That makes total sense. That is totally fine, because what we can do here is add in profession items where there are specialists who can build very specific items, and that uses like the neighborhood system and all that kind of stuff to create those things, which other people might not engage with, and then be able to commission, you know, things to go in the auction house and things like that in the cities. They may have, they didn't say no to everything. Like, it does make sense that there's some sort of mailbox or something like that available in the neighborhoods. Jó, hát ez persze, ez kell. Hústaláda, az kell. So that fits, but biztos, hogy nem lesz. They're very wary of adding utility in any form to this that actually is like progression utility to the outside game. Because if you weren't there during WoD and you're not sure why my heart skips a beat whenever this comes up, garrisons had utility and function in them. They had a mine, they had a herb garden. It meant there was no reason to go out into the world at all, because you could daily collect everything you would ever need for your flasks, potions. De hogy nem néha elmentél begyűjteni egy-két bört, hogy beindítsd a termelés még ott is, és gyártsad a izéket, meg gyártsad a táskához való alapanyagot, meg ilyesmi. Your self-fulfilling prophecy, and when you had alts, Egyébként én az egyik embertípus vagyok, kövezzetek meg, aki imádta ezt. Én ott voltam megint 10-valahány karakterrel, Garrison, mindegyik, így szépen végigindítgattam az összesen. Most elküldjük ezeket erre a missionre, most beindítjuk ezt, most leszedjük most ezeket a virágokat, most annál a karakterre, mind a 10x karakteren megcsináljuk, és csak így dőlt be a gold, dőlt a gold, meg az alapanyag, meg minden is. Én nagyon élveztem amúgy, hogy nem kellett elhagyni a Garrisont, mások kevésbé, de én tökéletesen el voltam. Could cover every profession in the game without ever leaving your base. And it was instant stuff. It just killed the world. Like, you don't want that at all. Next one is acceptance of this. This is going to be Jó, kicsit egyébként üres volt a világ néhol, hogyha kész ember kidette a lábát. an interesting journey for WoW players. Roleplay in particular, again, this is why Pandora's Box kept coming up. Roleplay has been looked down upon by a lot of WoW players, despite the fact that roleplay servers are a huge thing. And roleplay has existed forever in World of Warcraft, right? And I know from my experience where housing is already a thing, is this opens the doors to infinite possibilities of what's going to be happening within the game that they need to be aware of. Some of it was a bit extreme, that they were like, really? And like, yeah, like traveling casinos, right? Gambling is a big no-no in World of Warcraft, but you're going to have traveling casinos because players figured out a long time ago how to have active gambling within the game, especially with trustworthy organizations, which are now going to be a thing in World of Warcraft. You're going to know the proper Gallywix Casino Discord, and these guys will turn up and they will provide bars and they will provide various different gambling games that can be played without any of the utility of the game itself between players. They can play blackjack together and all this kind of stuff with /roll, and all these kind of things have been done before. You're going to have that. You're going to have strip clubs, right? You think Goldshire is bad, and some people go, strip clubs. Like, dude, this is already in the game in a long way. Check out Drama Time on a Friday. This already exists in a huge way, and now you're going to have organized ones, like genuinely organized ones with proper... És egyébként ezt a Blizzardnak policiznie kéne szerintetek, hogy ki mit csinál a housingjában. Most megmondom őszintén, most ki nem szarja le. Én nem hiszem, hogy ezzel törődni kéne. Most, hogyha valaki nightclubnak akarja berendezni a izéjét, a házát, és odaívvel be régnyi embert, akiktől goldot szed mondjuk a belépésért, és ott meg nem tudom, szexcsetelnek egymással a játékosok, akkor csinálják, ki nem szarja le. Az igazából engem nem változtat az én játékélményem, mert én amúgy sem megyek oda, be éppen Mythic Plus-ba kell menni, vagy arénára, és igazából ők meg miért ne csinálhatnák azt, nem? Vagy most én gondolom azért, mert hogy nem 18 pluszos a WoW, és ezért valamilyen szinten szabályozni akarják ezeket a dolgokat. De amúgy abban igaza van Preachnek, hogy elvileg ez a gambling dolog is tiltott, de hát hallott, hány ilyen dolog van a WoW-ban, folyamatosan megy a gambling mindenen. Parties and things going on. That is absolutely going to happening. But on the less degenerate side, you're going to have things like the DJ population, which you guys probably don't even know about. There is a huge amount of live venue DJs that are extraordinary, right? I think of names like Mew Fei. A csávó ott élőbe tolja a DJ-skedést, és ez valahogy bent hallják a játékba.
Ezt én sem vágtam, hogy ilyen van. Ilyen van a Final Fantasy-ban, az kemény. DJ Cyborg, all these people who have regularly DJ'd parties in FF and spin-off like remixes of the soundtracks and things like that to the game in a wonderful, wonderful way and help host parties. These are now going to be an active thing in World of Warcraft because they'll have venues to go to and people will be able to attend. This is something I'm super excited for because I was skeptical, like many of you are, as to how this actually plays out because you always think it's cringe and people just ERPing all over the place. But like that's not the case at all. Nem tudom, ez a dolog, ez az, ami engem még nem fogott meg soha. Ez a, nem tudom, tehát... Okay. And I know you don't believe me, but when you visit these things, I encourage you to do, you'll be like, oh, that's not what this is. This is actually something really different and a lot of people having fun and more importantly, player-made events. This is the evergreen content that you want in your MMO because this opens the door for the social elements that World of Warcraft specifically has lacked for a really long time with phasing and... Az mondjuk egyébként most itt írott, hogy random városokban is koncerteznek. Olyat viszont láttam Final Fantasy-ben, mert az alapjátékkal játszottam valameddig, tehát a base game-mel, és ott volt valami csávó, aki player volt, és ott ült a városba, abban az alapkezdő városban, ami borzasztóan csúnyán néz ki, és kibaszott jó zenét játszott. De ő játszotta ott ingame valami hangszerrel, vagy nem tudom, class, vagy profession, vagy mi a túró volt, de olyat úgy tolta, mint az állat. Nem tudom, hogy ez mindenkinek ugyanaz van, és nem ismertem azt az egészet, de nagyon durva volt, és ott olyan csomó kis ilyen, van egy ilyen kis jelecske a Final Fantasy-ban, hogyha kezdted vagy ilyen új account vagy valami, így a fejed fölött, és csomó olyan kis emberke ott állt a körbe, tehát az poén volt amúgy. Innocuous names and people being changed from their name to rogue or mage or whatever. The resistance is going to be there for this, but ultimately if it's handled well and it's encouraged and Blizzard supports these kinds of events and publicizes major ones, then this is going to be an immense addition to the game. There's so much more that I want to talk about with you guys, but I want to keep it as short as possible. So we'll have the full interview over on our second channel, like I mentioned earlier. But the idea of IP crossover for different themes, right? Can we get StarCraft theme stuff? What if I kill Lilith on hardcore in D4? Can I then have a Lilith trophy? I will say, like NPCs working in the houses, right? This is a big thing that I can play dress up with. People love doing that kind of stuff. My warband... Az mondjuk egyébként nagyon adnám, hogyha csinálhatnék valamilyen paladin templomot, vagy valami ilyesmi, és lennének, tudjátok, ilyen monkok. És azok ott meg valami rítust hajtanának végre, meg valami ilyesmi, és akkor ott nem tudom, valamilyen górral, kicsit Warhammerrel megspékelni azt az egészet. Azt egyébként az poén lenne, hogyha ilyen NPC-ket lehetne így betenni. Hanging out. They already have shown your pets and stuff will be available. All these kind of things. And the az a pet system. message is clear from me. If this is version 1 that I got to test of the housing, they've way exceeded expectations by a long, long way. It was really nice that they stopped a lot of the feedback to say, this is great, all the positive. We want the negative. Where are you running into issues? And we gave a lot, especially on like UI interactions, search criteria, all this kind of stuff. We really looked at everything. Az remélem is, mert az biztos, hogy annak nagyon gördülékenyen kell működnie, hogy én kikeresek dolgokat, hogy ne a keresgetéssel. Hiába teszel bele 10 000 slotot, hogyha egyszerűen mire kiválogatom, amit ki szeretnék tenni, az egy fél napig tart. Tehát a UI-nak nagyon rendbe kell lennie. Basically, if you can think of it, they've thought about it and are working on it. But they're working on Pandora's box. Every single person who plays with housing is going to want something else. And that's going to be coming. It's going to take time. This is years and years of work. But for a starting point, how they kept this a secret for as... I now know how long they've been working on this. How in the hell they kept this secret, I don't know. But it's pretty exciting. It's really cool. So there you go. Any other questions, you can find me on Twitch. And I'll answer whatever I can, because by the time you see this, the embargo's lifted. Hey! All right. Bye, guys. Aha. Jó. Srácok, szerintem ez így elég hosszú volt, a Dratnoszos videót még ne nézzük meg pluszba reakcióként. És szerintem ennek még utána járok egyébként, hogy milyen dolgok lehetnek még, vagy mi az, ami esetleg
más interjúba így belekerült, és így konkrétan ebbe a preach-esben nincs benne. Úgyhogy én köszönöm nektek a figyelmet ezzel a kapcsolatban, és írjátok le majd a komment szekcióba, hogy ti mik azok a feature-ök, amiket nagyon vártok ezzel kapcsolatban. Addig is kitartást a következő videóig, szevasztok!